A lányokkal összeülni mindig terápia. Táncolunk, együtt főzünk, eszünk, iszunk, belső gyermeket gyógyítunk, vagy közösen festünk. Most a Szkolár kiadótól kapott Fest a boldogságodért című könyvvel indultunk kreatív felfedező utazásra. Ha belelapoztok, látjátok, hogy nagyon játékos, nagyon laza a megközelítés, nem lehet nem feloldódni. A szerző rengeteg képpel és inspiráló gondolattal bátorít és vezet minket el a természetes, kreatív belső állapotunkba. Az akvarell a pillanatművészete, játszunk az anyaggal, a festék vegyül, keveredik, áramlik és hív magával. Most foltokkal dolgoztunk, mind a négyen pacákat festettünk a papírra. Cserélgetve egymás közt a lapjainkat, egymás pacáit alakítottuk képekké. Festés közben jókat beszélgettünk, a képek alapján fejtegettük, mi rejlik a lelkünk mélyén, nevettünk, vagy néha percekig elcsendesedve alkottunk. A szabálytalan foltokból születő képek elkergették a perfekcionizmus démonát, megszabadulva a belső kritikustól egészen új világba léptünk be. Akár rendelkezünk gyakorlattal, akár nem, Terry gondolatai elindítanak a flow és az önismeret útján. Elhatároztam, hogy a családommal is ki fogom ezt próbálni. Kinek van erre ideje? Napi 5 perc elég ahhoz, hogy elindulj, a lényeg, hogy kezd el. Nem csak művészileg fejlődünk, amikor belépünk az alkotó lelkiállapotba, a kreativitásunk felszabadul, az önismeret által közelebb kerülünk az érzéseinkhez, az egész kibontakoztat, formál és boldogabbá tesz.